meghívást. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, vagy virtuálisan itt lehetek, nem tudom, milyen jó kifejezés ilyenkor. Amiről ma beszélni fogok, hát a cím az ugye fent van, Behind Reference Points and Information Preferences Experimental Evidence, tehát ez egy kísérlet lesz, amiről beszélni fogok, ami arra irányul, hogy megpróbáljuk megérteni, hogy milyen, tehát az motivált a kísérletet, hogy megpróbáljuk megérteni, milyen referenciapontot használnak meg, és a különböző modellek különböző referenciapontokat használnak, és ezt próbáljuk megérteni az információ preferenciák kontextusában. Ez majd elmondom később részletesebben is, hogy mit jelent. Azt is látjátok, hogy ez közös munka, a Mark van Oldenél, ő a PhD diákom, és őt nagyon érdekli az elméleti rész. Hát én magam nem vagyok egy elmélész, én alapvetően a kísérleti közgazdaságtan felül közé tettem a kérdést, tehát nekem a kísérlet dizájnjával kapcsolatos részletek, meg a procedúrákat, hogy pontosan hogy érdemes csinálni, nekem az a fókuszom. A Márkot meg nagyon érdekli a viselkedési közgazdaságtan és az elméletek, és hát ezt próbáltuk összehozni ebben a projektben. És hát kicsit izgulok is, mert látom, hogy a Kőszegi Botond is a részvevők között van, és a többek között az ő modellje az egyik, ami tesztelni fogunk, mindketten nagyon nagy hívei vagyunk a munkásságnak, úgyhogy Botond, hogyha átveszem az elméletet, és van esetleg hozzá valami kommented, akkor nyugodtan jelez, nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi a véleményed erről az alkalmazásról, amit itt csinálunk. Nem most megpróbálok lépni. Jól van. Igen, tehát akkor egy kis bevezető. Esetleg még elmondom, hogy próbáld meg kitenni teljes méretben. Szerencsétlenkedtem azzal, de nem igazán sikerült nekem, úgyhogy ezt feladtam. De lehet látni, hogy itt meg van nyitva ez az egyik fő munka, amivel fogunk foglalkozni. Szóval bevezetőképpen mi a nagyon fontos motiváció az volt a kísérletnek a felállításában, hogy a referencia pont fogalma, mint olyan, vagy a referencia dependencia, az egy nagyon fontos fogalom lett már, főleg a viselkedési közgazdaságtanban, tehát ugye visszanyúlunk a Kahneman és Tverskynek, ez a nagyon régi cikke, amikor még a legelején a prospect theory, nem is tudom, magyarul kilátás elmélet, vagy hogy mondjuk. Segíts néha, Balázs, ezeket a kifejezésekkel. Köszönöm, nem voltam benne biztos. Szóval ugye ők azt mondták, hogy az emberek nem feltétlenül azt értékelik csak, hogy mink van, hanem hogy az hogyan viszonyul valami máshoz, tehát hogy veszteségként, mint a nyerességként fogunk fel valamit. Tehát nem csak az a kérdés, hogy most például mennyi pénze van, hanem az, hogy ha mondjuk nyerek plusz pénzt, akkor ugye azt egy nyereségként értékelem, hogyha vesztek pénzt, tehát hogy kevesebben van, mint tegnap, akkor azt ugye veszteségként értékelem. Tehát nem csak az érdekel, hogy most mennyi pénze van, hanem az, hogy ugye ez kevesebb, mint ami volt, és ez egy veszteséghez képest. Tehát ez a relativitás, hogy valamilyen referenciaponthoz viszonyítunk, ez itt a lényeg. És noha ez a gondolat önmagában, hogy viszonyítunk más dolgokhoz, ez nagyon erős, és nagyon bevett fogalom lett manapság. Az a kérdés, hogy hogyan határozzuk meg a referenciapontot, tehát hogy mi az, amihez viszonyítunk, azért az viták tárgya. És nagyon sok ilyen korai tanulmány az a státust volt vette, tehát hogy a jelenlegi helyzet, ami van, ahhoz viszonyítunk, hogy nyerességként vagy veszteségként értékelünk valamit, de későbbi modellek, és leginkább, amire itt fókuszálni fogunk, Kőszeginek és Révinnek 2006-os, illetve most mi a 2009-es cikkre fogunk fókuszálni, mert az információ preferenciákra fókuszálunk, azt mondták, hogy a várakozásokra lehetne tekinteni, mint referenciapontra. Tehát nem csak tehát például, hogyha van egy, mondjuk részt veszünk egy lottóban, akkor, hogyha mondjuk egy pozitív összeget kapunk, azt ugye régebben a status quo-hoz viszonyítva azt mondtuk volna, hogy ez egy nyereség, de hogyha azt mondjuk, hogy lehet kisebb vagy egy nagyobb összeget nyerni, akkor és a várakozásokhoz viszonyítunk, akkor egy vártnál kisebb nyereséget felfoghatunk veszteségként.
Tehát annak ellenére, hogy pozitív ugye az összeg, amit kapunk, hogyha az kisebb annál, mint amit vártunk, akkor ezt értékelhetjük veszteségként, tehát hogy a várakozásunkhoz viszonyítunk. Tehát, hogy ahhoz, attól függően, hogy mi az a referencia pont, amivel gondolkodunk, egy adott dolgot lehet nyereségként, vagy veszteségként értelmezni. Na, és mi most erre vagyunk kíváncsiak, tehát egy olyan kísérletet fogunk csinálni, hogy megpróbáljuk különböző modelleknek a predikcióit tesztelni az információ preferenciák kontextusában. És amikor azt mondom, hogy információ preferenciák, tehát az, hogy ezt a kontextust választottuk, a motivációnk a kölyszegés révén 2009-es tanulmányából jön, ők külön rávilágítottak erre, tehát a modell implikációit levezették az információ preferenciákkal kapcsolatban, tehát azt gondoljuk, hogy ez egy nagyon érdekes alkalmazási terület. És amikor arra gondolunk, hogy információpreferenciák, tehát mit értek ezzel, mivel kapcsolatban vannak pontosan preferenciáink, hogy hogyan akarnak az emberek információt kapni, akkor itt két kérdés lesz az, amire fókuszálunk. Az első, ez a clumped or piecewise, tehát hogy egyben kapunk meg információt, vagy pedig darabokban. És a második kérdés, amit felteszünk, az az, hogy korábban vagy később. Tehát, hogy az információt hamarabb kapjuk meg, vagy később. Ez lesz a két kulcsfontosságú kérdés, amikről gondolkodni fogunk, és erre a két kérdésre próbálunk ránézni a kísérletünkkel. Na, hogy elmondjam, hogy mit fogunk csinálni, így röviden. Az a lényeg, hogy lottók lesznek, vagy sorsolások, vagy nem is tudom, hogy mondjam ezt, tehát, hogy mindenki részt vesz egy lottóban, minden résztvevő. Tehát nem az a döntési kérdés, hogy részt akarok-e venni a lottón, vagy sem. Nem az a döntés kérdés, hogy melyik lottóba akarok részt venni, vagy hogy melyiket szeretném, melyik összeget szeretném nyerni. Tehát nincsenek ilyen döntési kérdések. Mindenki részt vesz két pontosan ugyanolyan lottón. Tehát, hogy pontosabban, igen, tehát mindenki részt vesz két lottón, és ezek a lottók ugyanolyanok. Tehát olyan, mintha kétszer egymást játszanánk el ugyanazt. És ami itt a döntési kérdés, tehát a döntési változó, az, hogy hogyan akarunk információt kapni. Tehát nem az, hogy részt akarunk venni, hanem hogy hogyan akarjuk megkapni az információt a kimenetekről, amik történtek. És magát a lottót, azt teljesen, tehát a sorsolás teljesen független lesz attól, hogy hogyan választjuk meg az információt. Tehát tök mindegy, hogy hamarabb vagy később fogom megkapni azt az információt, az nem változik, hogy mit nyertem, hogy tettem ezen a sorsoláson, jó? Tehát ezt nagyon fontos megérteni, hogy itt a résztvevők azok az információval kapcsolatban hoznak döntéseket, hogy hogyan szeretnék megkapni az információt. És ez egy 2x2-es design, amink van, tehát két dimenzió mentén változtatjuk a dolgokat. Az egyik az, hogy nyereségként vagy veszteségként fogalmazzuk meg a lottót, tehát ez a framing, visszanyúlunk ez a légi gain-loss framing-dolghoz, tehát hogy van, akiknek úgy adjuk elő ezt a dolgot, hogy itt két nyereségről van szó, és van, akiknek úgy adjuk elő, hogy itt két veszteségről van szó. De igazából ez csak egy megfogalmazás, tehát valójában a kimenetelek azok mindenkinél, a lehetséges kimenetelek azok mindenkinél ugyanazok, de a résztvevők felénél az úgy fogunk erről beszélni, hogy ezek nyereségek, és a résztvevők másik felénél úgy fogunk erről beszélni, hogy veszteségek. Hát ez és mi az információ, amit meg lehet kapni? Igen, az a másik variáció, tehát a nyereség-veszteség az egyik, a másik variáció az, hogy mit választasz. A résztvevők fele az a közül választhat, hogy clumped vagy piecewise az information, amit kapnak, tehát hogy egyben kapják meg az információt, vagy részletekben. 400 ember vesz körülbelül részt a tanulmányban egyébként, és akkor ugye az van, hogy 200 nyereség, 200 veszteség, és 200 ebben a clumped piecewise, tehát hogy egybe kapom meg, vagy részletben, és 200 ember pedig abban, hogy hamarabb, vagy később kapom meg az információt. Tehát ugye mondtam, hogy két lottón vesznek részt. Tehát az egybe az azt jelenti, hogy egybe tudom meg a kimenetelét, tehát mindkét lottót együtt tudom meg, hogy összesen mennyit nyertem. A rész pedig az azt jelenti, hogy az egyik lottót külön tudom meg, mint a másik lottót. Jó? Tehát ez az egyik lehetőség, tehát 200 emberek közül válasz, és a másik 200 ember pedig a közül válasz, hogy hamarabb vagy később kapom meg az információt, ami azt jelenti, hogy mindkét lottót egybe, vagy megtudom az első nap, vagy megtudom a második nap. Jó? Tehát a dizájnban az egyik változás az, hogy nyereségként vagy veszteségként veszünk a lottokról, és a másik változás az, amit viszintesen látok, az az, hogy egyben tudom meg, vagy részletenként,
Illetve a más emberek a között dönthetnek, hogy hamarabb tudom meg, vagy később tudom meg, de mindenképpen egyben. Tehát ezért tudunk ugye erre a két kérdésre, amit mondtam, hogy van ez a claim or precise, tehát hogy egybe vagy részletenként, illetve hogy később vagy korábban. Ez a két kérdés, ugye ezzel a dizájnnal meg tudjuk válaszolni, illetve a másik nagyon fontos oka annak, hogy ezek a sooner later, tehát későbbi, korábbi kondíciók is ott vannak, ezek nagyon fontosak abban, hogy szét tudjuk választani a preferenciákat az időzítéssel kapcsolatban, a preferenciákat az információ szétválasztásával kapcsolatban. Mert ugye, hogyha azt választom, hogy egybe akarom megkapni az információt, tehát ezekben a clamp piecewise conditionokban, hogyha azt választom, hogy egybe akarom megkapni az információt az első nap, akkor egyúttal azt is választom, hogy hamarabb kapom meg ugye az információt, mint hogyha részletenként választanék. És ezért nagyon fontos, hogy ezt a két dolgot ugye külön tudjuk választani, ezért nagyon fontos, hogy mindkét dolgot megnézzük. Jó? Ez így most remélem, hogy valamennyire világos volt, és aztán természetesen majd részleteiben is át fogok menni a kísérleten, csak hogy adjak egy elképzelést arról, hogy miről fogunk beszélgetni. Én lenne egy ilyen az ilyen big picture-re kapcsolatban egy kérdés, igen? Hogy miért fontos ezeket a dolgokat tudni? Hát az alapvető kérdés az ugye ehhez nyúlni. Tehát én úgy tekintek rá, tehát kétféleképpen tekinthetsz rá, motiválhatod a tanulmányt az információ preferenciák szempontjából, meg motiválhatod a tanulmányt a referenciapontok szempontjából. És én, tehát ugye ez egy nagyon friss, tehát most adom elő először. Tehát ez nagyon work in progress, amiről még beszélünk, még nincs is rendesen megírva a tanulmány. És én nekem most az a álláspontom, hogy a referencia pontok felől motiválnám a dolgot. Tehát önmagában az, hogy ez a fogalom nagyon fontos a viselkedési közgazdaságtanban, és vitatott az, hogy pontosan hogyan határozzuk meg a referencia pontot, ezt próbáljuk megérteni, és akkor én úgy érvelnék, hogy mivel az információ preferenciák egy konkrét alkalmazási terület, ami ugye maguk az elmélészek, tehát a közszegésre binelméleti modellje maga fejtette ki, hogy ez egy lehetséges alkalmazási terület, ezért ennek a területnek a keretében szeretném ezt letesztelni. Egy másik lehetőség, ugye motiválni a tanulmányt az lenne, hogy arról beszélünk, hogy miért fontos megérteni, hogy információkat hogyan kapunk részletekben, vagy darabonként, vagy hamarabb, vagy később, tehát ugye ilyenek, hogy mit tudom én, a fizut ugye többféleképpen kaphatod, és akkor az ilyen szétválasztások, hogy kapsz ugye holiday bónuszt, amikor valójában azt is kap. Tehát ugye van egy éves fizut, miért kapod azt havonta, meg miért kapod azt bizonyos leosztásban. Ugye beszélhetünk erről, hogy az emberek hogyan értékelik azt, amikor az információkat részben, vagy tehát darabonként, vagy egybe kapják meg. Tehát ez egy másik nézőpont. Értem, köszönöm. Meg ugye ezzel lehet motiválni magát az alkalmazást is, hogy ez nagyon fontos. Na, és ez a design, amit csináltunk, tehát három dolog Bocsánat, volt a fejlődő. Fotonnak van kérdése, nagyon. Elvileg. Igen? Én adtam neki hangot. Igen, nagyon jó. Igen, köszi. Szia. Hello. Nyugodtan lőj le, de van egy megjegyzésem, hogy szerintem nem annyira jó a referencia pontok felől motiválni, mert azt sokkal direktebben is lehetne vizsgálni. Tehát ez annak a kérdésnek, hogy mik a referencia pontok, az egy indirekt vizsgálati módja, és kísérletnek pont ez az előnye, hogy sokkal direktebben is lehet. De szerintem az, amit másodszor mondtál, ez az információs, az, tehát az attól szerintem nem kell félni, vagy hogy így kicsinek tartani, mert ugye az információgyűjtés az egy nagyon fontos közgazdaságtani cselekvés, vagy nem tudom, és te ennek az alapjait vizsgálod, hogy ezt hogy csinálják az emberek. Oké, tehát akkor te nem... Alapkutatás. Balázsnak lehet, hogy nem annyira érdekes, mert nem lehet rögtön alkalmazni, de ugye ezeket az alapokat... Ez sokkal jobb szándékobb, és sokkal naivabb kérdés volt, én tényleg nem tudtam, én nem gondoskodtam. Viccelek. Tehát, hogy nincs azonnali alkalmazás szerintem labor marketre, vagy nem tudom, health economicsra, de hogy ez egy alapviselkedési forma. Én arra vagyok kíváncsi egyébként, hogyha már így megszólaltál, botlan, akkor visszakérdezek, mert ugye ti választottátok ezt, mint egyik, tehát ugye a második sectionben így kifejtitek külön erre a területre az applikációt. És ugye ez volt az egyik motiváció arra, hogy ezt a két dolgot összekössük.
Tehát akkor valamilyen szempont, mert ugye azt mondod, hogy ezt másképpen is lehet teszteni, ami így van, tehát, és nagyon röviden majd fogok arról is beszélni, de hogy ti külön erre a területre is kifejtettétek a... Tehát valamiért ez fontos alkalmazási területnek tartottátok a modelletek szempontjából, nem? Ja, abszolút, szerintem. Szerintem az egy teljesen jó kérdés, kutatói kérdés, hogy... hogy megvizsgáljuk ezt a predikciót, ennek a modellnek ezt a predikcióját, főleg összehasonlítva más modellekkel. Uh-huh. Az egy teljesen koherens kérdés, és egy fontos területen. Mi azért írtuk le ezt, mert úgy gondoltuk, hogy ez egy fontos terület. Csak olyan szempontból szerintem nem a legdirektebb megközelítési mód, hogy ha meg akarod különböztetni különböző referenciapont predikciókat. Igen, azt direktebben is lehet csinálni. Jó, oké. Okay. Igen, csak ennyit mondom. Uh-huh. Jó, most értem, hogy mi van. Aha, köszi. Köszi szépen. Szóljál bele még máskor is nyugodtan, mert nagyon kíváncsi vagyok tényleg, hogy jön át, amit csinálunk. Megmondom, én nem vagyok egy elmélész, tehát nekem. Én csak nagyon kísérlet fölközöltem a kérdést. Na és amit akartam mondani a design kapcsán, hogy azért választottuk ezt a dizájnt, mert ez azt gondoljuk, hogy különböző elméletek, különböző dolgokat prediktálnak, és nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy melyik predikciók valósulnak meg. Tehát mi viszonyulunk az egészen legegyszerűbb, tehát volt ez a kilátás elmélet, amikor még nagyon sok korai tanulmány ezzel a status quo referenciaponttal fogta meg a dolgot, és ott volt ez a nagyon egyszerű intuíció, hogy az S alakú value function, tehát értékfüggvény miatt az emberek szeparálni szeretnék az információt a nyerességekről, és integrálni az információt a veszteségekről. Ez egy alapintuíció, mert nyilván most az adott kontextusban egy picit még bonyolultabb lesz, mert ugye itt nem csak ez van, hanem még mindenféle valószínűségek, meg ilyesmi, de ugye ez az alapintuíció, ami a mi kísérletünkben azt fogja eredményezni, hogy kéne legyen egy különbség, a között, hogy nyereségként vagy veszteségként adjuk elő ezeket a lottókat. Tehát, hogy szeparálni vagy integrálni akarják az információt, egybe vagy külön akarják megkapni. Na és ugye a Kőszegi és Rébin 2009-es tanulmány, ami meg ugye az expectation, tehát a várakozásaink, a referenciapontok, ott viszont úgy értelmezem, hogy nem, tehát lényegtelen az, hogy én ezt most hogy adom elő, ezt a lottót, hogy ez nyereség vagy veszteség, tehát hogy hogyan referálok rá a részvevőknek, a loss aversion, nem tudom ezt magyarul, hogy mond, veszteség érzékenység, vagy veszteség avarizm. Veszteségkerülés. Veszteségkerülés miatt egybe szeretnék megkapni az információt. És ez azért van így, mert itt a veszteséget nem úgy értékeljük, hogy én most azt mondtam, hogy ez nyereség vagy veszteség az ott, hanem ugye azt is értékelhetett a veszteségént, hogy kisebb összeget nyersz, mint amit te vártál. Tehát, hogy a várakozásodhoz képest viszonyítasz, és hogyha van egy ilyen, még egyszer veszteség, van egy veszteségkerülés, ahogy információt kapsz azzal szemben, mert félsz az információt, tehát félsz, hogy rossz, félsz, hogy negatív hírt kapsz, és ez rosszul fog érinteni, és azért inkább egybe akarod megtudni az információt, és hasonló okokból hamarabb is szeretnéd megkapni az információt. És van még egy harmadik tanulmány, ami ezzel nagyon, tehát pont szemben megy, ez az Ellinek és a szerzőtársának egy 2015-ös tanulmánya, az nem a referenciapontok szempontjából közelíti meg a kérdést, hanem az egy ilyen információ referenciás modellt ír fel, és azzal érvel, hogy az emberek szeretik, amikor fluktuálnak a hiteik. Tehát élvezik a meglepetést, meg élvezik azt, hogy ott van a levegőben ez a fajta bizonytalanság, és mivel ezt élvezik, ezért igazából szeretik ezt a hullámos utat, hogy most akkor egyszer fent, egyszer lent, és akkor részletekbe kapjuk meg az információt, és akkor emiatt ők szeretnék részletekbe kapni az információt, és szeretnék később kapni az információt. Ja, nem. Abban azt lehet, hogy most azt mondtam. Na, majd mikor odaérünk a modellhez, akkor ezt átveszünk. De hogy az a lényeg, hogy erre a dizájnra, amit mi csinálunk, erre különböző modelleknek különböző predikciói vannak, és ezeket szét lehet választani. Most nagyon röviden fogok a korábbi tanulmányokról beszélni, mert szeretnék inkább a saját kísérletemre fókuszálni, de ugye nyilván, ahogy a Botton is mondta, azért ez sok kontextusban lehet tesztelni
ezt a referenciapont dolgot, és különböző tanulmányok vannak, nem soroltam itt fel, meg nem akartam itt most nagyon belemenni az irodalomba, de ugye néznek olyat, ahol, tehát néznek ilyen munkaerőpiaci dolgokat is, tehát hogy mennyi effort provision, tehát mennyi energiát fektetek be valamibe, attól függően, hogy mik a várakozás, hogy mobilrel kapcsolatban meg ilyesmi. Akkor vannak ugye ezek az exchange experimentek, tehát amikor kapsz valamilyen tárgyat, és akkor azt endowment effect, azt nem tudom, hogy mondom magyarul. Én sem tudom. Jövedelmet nem tudom. Tehát amikor kapsz egy tárgyat, és akkor ugye, hogy hajlandó vagy elcserélni, vagy nem akarod elcserélni, vannak ezek a fajta kísérletek, amik szintén tehát a hasonló elmélet motiválja, de ugye nem az információs kontextusban, és ami viszont az információs kontextusban is, ami igazából motiválta a mi tanulmányunkat, az Zimmermannnak egy 2014-es, és Falkész Zimmermannnak egy 2017-es tanulmánya. Zimmermann lottókat nézett, de ő nem különböztetett meg nyereséget és veszteséget, tehát ő csak olyan lottó volt, ahogy nyerhettél is, meg veszíthettél is. És ők próbálták vizsgálni a botaniknak ezt a modelljét, tehát hogy ezt a clumped versus piecewise prediction, hogy egybe vagy darabokban akarod megkapni az információt, és nem találtak rá, tehát ők nem találtak rá utaló jeleket, viszont a Falk és a Zimmermann tanulmányában pedig ott viszont egy elektromos sokkot alkalmaztak, tehát mondjuk én ezt egy negatív, tehát én ezt így a veszteség területére sorolnám be, tehát hogy egy elektromos sokkot kaptak a résztvevők, és akkor ezzel kapcsolatban volt bizonytalanság, tehát az információt arról, hogy végül megkapják ezt a sokkot, vagy sem, azt lehetett egybe vagy külön megkapni, és akkor ott például volt olyan, tehát hogy az emberek nem szerették volna így fokozatosan felfedni az ezzel kapcsolatos dolgot. És ugye ott azt mi úgy értékeltük ezt, hogy ez egy negatív fogyasztási esemény, amikor valaki kap egy elektromos sokkot, tehát ezt én, hogyha ilyen gain loss framingbe raknám be, akkor ezt odaraknám, és hogy ezen gondolkodtunk, hogy lehet, hogyha viszont mi megkülönböztetnénk egy nyereséget, meg egy veszteséget, akkor mások lennének az eredmények. Szóval nagyon kíváncsiak voltunk erre, hogy mi fog történni. És akkor most elmondom, hogy hogyan néz neki részleteiben a design. Szerintem itt érdemes akkor kérdezni, hogyha valami nem világos. A magával a kísérlettel kapcsolatban, mert most próbálok meg rajta átmenni részletesen. Szóval, ahogy mondtam, ez most ugyanaz a slide, mint ami a legelején volt, mindenki két lottóban vesz részt, és arról döntünk, hogy hogyan kapunk információt. Jó? Tehát mindenki részt vesz, minden 400 ember részt vesz ezen a két lotton, és csak arról tudnak dönteni, hogy hogy kapnak információt, és akkor ugye vagy a lottókat, vagy úgy beszélünk róluk, hogy ezek nyereségekről szólnak, vagy úgy, hogy ezek veszteségekről szólnak. Most akkor ez pontosan, hogy mit értek ez alatt. Tehát amikor nyereséglottokról beszélünk, akkor vagy, tehát 4 eurót nyerhetsz 90% eséllyel, vagy 22 eurót 10% eséllyel. Jó, és mivel ugye ez kétszer van, tehát lottót kétszer játsszuk le, ezért összességében nyerhetsz 44 eurót, amire 1% esélyed van, tehát ugye 10% esély, hogy egyszer kapsz 22-t, és akkor ugye még egyszer kell kapnod ezt a 22-t, hogy a 44-nél legyen, tehát végre 1% esélyed van arra, hogy 44 eurót nyerjél, 18% esélyed van arra, hogy 26 eurót nyerjél, tehát ugye vagy 4-et és 22-t, vagy 22-t és 4-et, az most mindegy, hogy melyik lottó nyered, ugye összességében 26 euró lesz, és erre 18% esélyed van. Vagy, és ugye erre van a legnagyobb esély, 81%-od 8 eurót kapsz, tehát hogy 4-et nyertél mindkét lottón. Jó, tehát ezek a nyereséglottók. Amikor veszteségként beszélünk erről a dologról, azt úgy manipuláljuk, tehát ugye mi a státuszkót próbáljuk megváltoztatni, és ezt úgy változtatjuk meg, hogy azt mondjuk, hogy a kezdő egyenleged más. Tehát azt mondjuk, hogy 52 euró a kezdő egyenleged, jaj, de jó, hogy jöttél erre a kísérletre, tessék 52 euró a kezdő egyenleged, és akkor most részt veszel két lottom, és akkor ugye ezeken a lottókon pedig veszthetnek. Tehát akkor 22 eurót veszhetnek 90% eséllyel, vagy 4 eurót 10% eséllyel, ugye? Tehát mindenképpen veszhetnek. Az a kérdés, hogy kisebb vagy nagyobb összeget vesztesz. Kisebb vagy nagyobb összeget vesztesz, és ugye mivel megint két lottó van, ezért összességében ugye 8 eurót vesztesz 1% valószínűséggel, 26 eurót vesztesz 18% valószínűséggel, vagy 8 eurót vesztesz 81% valószínűséggel. Ugye, hogyha hozzáadod a kezdő egyenleget, akkor ugye látszik, hogy
ez lényegében ekvivalens, tehát az, hogy a végén mennyi pénzed lesz, és ugye ebből következően a fogyasztásod mennyi lehet majd, az valójában ekvivalens. Tehát ezért ez ugye csak a frame az, ami más, tehát hogy a következménye a fogyasztásodra nézve tök mindegy, hogy melyik kondícióban voltál ugyanaz, de hogy az egyikben úgy beszélünk róla, hogy ezek nyereségek, és a másikban úgy beszélünk róla, hogy ezek veszteségek. És akkor ugye az a kérdés, hogy ez számít-e, és akkor bizonyos modellek szerint nem számít, tehát ugye a külszegény Rébin és Rébin modell szerint ez nem kéne számítson, mert tök mindegy, hogy minek hívtam ezeket, ugyanannyi arról lesz a végén, amit felhasználhat fogyasztásra. Viszont az eredeti, tehát ezek a régi tanulmányok a kilátás elmélettel, ugye ezt a framinget, ezt nagyon csinálták, hogy nyereségként vagy veszteségként veszünk valamit, erre vagyunk kíváncsiak, hogy számít-e. A másik variáció, tehát hogyha emlékeztek, ugye ez volt az egyik variáció, és a másik variáció az, hogy egyben vagy külön van az információ, vagy később, vagy hamarabb. Amikor egybe vagy külön van az információ, akkor a között választasz, hogy, tehát az egybe az azt jelenti, hogy az első napon, a kísérlet utáni első napon az össz nyereségedet, vagy az össz veszteséget megtudod. Vagy azt választod, hogy a kísérlet utáni első napon te szeretnéd megtudni az első lottóból a nyereségedet és a veszteségedet, és a kísérlet utáni második napon a második lottóból. Jó, tehát amikor egyben van az információ, akkor az összes információt megkapod az első napon. Amikor külön van az információ, akkor az első nap is kapsz egy információt, meg a második nap is kapsz egy információt. Tehát részletekben kapod meg az információt. Én nem teljesen értem. Miért nem úgy van, hogy mondjuk három lehetősége lehetne egy a résztvevőnek? Az egyik az, hogy első nap kapjon minden információt, két darabja kapjon minden információt, vagy a végén kapja az összes információt. Hát, mivel sok, tehát ugye van ez a három különböző modell, és úgy éreztük, hogy ebben a dizájnban tudjuk a legjobban szétszálozni a különböző modelleknek nagyon egyértelműen a predikcióit egymáshoz viszonyítva. Tehát azt fogjuk csinálni, hogy összehasonlítjuk azt, hogy az emberek, tehát megpróbáljuk szétválasztani az időpreferenciákat, megpróbáljuk szétválasztani az agregálás, szeparálásra kapcsolatos preferenciáktól, és ezt úgy fogjuk csinálni, hogy összehasonlítjuk azt, hogy mit csinálnak az emberek ebben a plan piecewise conditionben, meg a sooner és later, tehát a korábbi későbbi condition. Akkor egy kicsit másképp kérdezem, amit eredetileg akartam, hogy amikor ez a plan vagy piecewise van, akkor miért nem az alternatíva, hogy a végén tudsz meg minden információt. Az nagyon fontos, ez igazából a botanik modellje miatt nagyon fontos, mert ott akkor világos, tehát az ő modelljüknek két predikciója is van, és az egyik az, hogy egyben preferálom az információt, a másik viszont az, hogy korábban preferálom az információt. És hogyha az információt egybe kapom meg a végén, tehát hogyha mondjuk megkaphatnám külön, a piecewise az lenne, hogy első nap, második nap, az egybe pedig az lenne, hogy a második nap kapom meg összesen, akkor nem tudom teljesen egyértelműen megmondani, hogy mi nekik a predikciójuk, mert egyrészt az emberek szeretnék részben kapni a dolgokat, másrészt viszont szeretnék minél hamarabb megkapni az információt. Okay, és ezért volt fontos, hogy azt az elejére rakjuk, és akkor viszont vannak ezek a korai, későbbi lehetőségek, amikkel pedig szétválasztom az időpreferenciát. Tehát ott pedig az történik, hogy választhatsz a között, hogy megkapod egybe az első nap, vagy megkapod egybe a második nap. És mivel itt nincs olyan trade-off, tehát hogy nem kell azon aggódnod, hogy te most egybe kaptad, vagy külön kaptad az információt, ezért itt egyértelmű, hogyha ilyen időpreferenced van, vagy te hamarabb akarod kapni, akkor egyértelmű a predikció, hogy mit kellene választanod. Jó. És akkor most újra a design, úgyhogy most már értitek is, hogy miről beszélek. Tehát ugye vannak ezek a lottók, ahol van egy A meg egy B opció, az A opciónak 90% esélye van, a B opciónak 10% esélye van, és mindig két lottót játszunk, két pontosan ugyanolyan lottót minden esetben, és amik közül az emberek választanak, az most az X meg az Y opció, és mindegyik esetben az X opció az ugyanaz, tehát az X opció az, hogy egyben megkapom az információt az első nap. Na és akkor itt van ez a négy különböző eset, tehát ugye amikor a nyereség CP-ben vagyunk, akkor ugye nyereségként beszélünk az arról meg a B-ről, tehát 4 euró, 22 euró, és a választás a között van, hogy egybe kapom meg az információt első nap, vagy pedig részletekben első és második nap. Amikor veszteség CP-ről beszélünk, akkor arra gondolunk, hogy
a lottókat veszteségként ábrázoljuk, tehát mínusz 22, mínusz 4-ként beszélünk a kimenetekről. Viszont a válaszás továbbra is az, hogy egybe szeretném az első nap megtudni, hogy mennyit vesztettem összesen, vagy pedig külön szeretném megtudni, hogy mennyit vesztettem első nap az első veszteséget, másik nap a második veszteséget. Amikor a nyereség SR-ről beszélünk, akkor ugye nyereség, tehát megint 4 és 22-ként beszélünk a kimenetelekről, tehát pozitív nyereségként beszélünk róluk, és most arról dönthetek, hogy ahhoz képest, hogy első nap megkapnám egybe, ahhoz képest dönthetek úgy, hogy második nap kapom meg egybe, és a veszteség SL kombináció pedig az, amikor ugye veszteségként ábrázoljuk a lottókat, tehát mínusz 22, mínusz 4, és dönthetek, hogy első nap tudom meg, hogy mennyit vesztettem összesen, vagy második nap tudom meg, hogy mennyit vesztettem összesen. És ugye itt az embereket randomizáljuk. Tehát te nem választhatsz, hogy melyik kis téglalapban vagy benne, hanem ugye véletlenszerűen a 400 ember. Tehát mindegyikbe kerül 100 ember, és akkor ahova kerültek, azt látják, és abból választhatnak. Na most, ami nagyon fontos, hogy ezt a választást mi nem akarjuk, hogy olyan dolgok befolyásolják. Tehát mi szeretnénk ugye minden mást konstans tartani. Tehát nem szeretnénk az, hogy olyan dolgok befolyásolják a választást, hogy például jó, most itt vagyok a labben, és akkor meghozom ezt a döntést, és akkor mondjuk, hogyha azt választom, tehát mondjuk tegyük fel, hogy a nyereség CP-ben vagyok, akkor ugye most azt választom, hogy egyben meg szeretném tudni a következő nap, akkor lehet, hogy akkor csak holnap kell csinálnom valamit, de holnap után már nem. Ugye? Tehát, hogy lehet, hogy azért választom, ahogy egyben legyen első nap, mert nem szeretném mindkét nap csinálni valami feladatot, hogy mindkét nap megtudni információt, hanem szeretnék túl lenni ezen az egészen. És ugye ez nekünk probléma lenne, hogyha az emberek emiatt tennének egy választást, nem akarjuk, hogy ilyen egyéb tényezők befolyásolják, mert csak az információs preferenciát akarjuk tudni, és nem pedig az, hogy kit zavar az, hogy most akkor pár percig erre a témára kell figyeljen. És ezért úgy csináltuk meg a kísérleti protokollunkat, hogy vannak ilyen online feladatok, függetlenül attól, hogy mit döntenek. Tehát mindenkinek minden esetben van egy online feladata a kísérlet utáni első nap, és egy online feladata a kísérlet utáni második nap. Jó, tehát tök mindegy, hogy melyik conditionben volt, és tök mindegy, hogy milyen döntést hozott. És ez a feladat mindig az, hogy bejelentkezel valahova, és elolvasol ott egy információt, és utána visszaírod nekünk azt az információt. Tehát elolvasod, amely oda van írva, és a begépeled leütöd az Enter. Jó? Tehát ez iszonyatosan pici online feladat, ugye? Tehát ez semmi, ez egy perc, meg tud bárhonnan csinálni. De az a lényeg, hogy mindkét nap meg kellene csinálni, és hogy a választásodat ez ne befolyásolja, hogy kell-e valami ilyesmit csinálnod. Azokon a napokon, amikor megtudsz valamit a lottókról, azokon a napokon azt az információt kell visszaadni. Ugye ezzel egyúttal azt is biztosítjuk, hogy te elolvastad az információt. Tehát nem csak megmutatom neked, hogy mondjuk 22-t nyertél, hanem tudom is, hogy te elolvastad, hogy 22-t nyertél, mert azt le kellett írnod is. Na most ugye vannak azok a napok, tehát tegyük fel, hogy azt választottad, hogy első nap megtudsz mindent, akkor ugye a második nap már nem tudok neked ilyen információt adni, akkor egy irreleváns információt adok, tehát valamit, ami nem a lottókhoz kapcsolódik, hogy mégiscsak legyen egy feladatod. De olyan, hogy muszáj bejelentkezned, tehát egy random betűt fogok neked ott adni, tehát muszáj bejelentkezned, hogy elolvasd, hogy mi az, tessék, B betű, és akkor visszaírod, hogy az egy B betű. Tehát akkor például, hogyha te azt választottad, itt írom is ezt a példát, hogy ugye első nap akarok tudni mindent, akkor a nyereséged vagy a veszteséged összegét kell elolvasnod és leírnod, és a második nap viszont egy véletlenszerű számot, vagy véletlenszerű betűt fogsz elolvasni és visszaírni. És akkor kapják meg a fizetést, és egy utána való nap, hogyha mind a két feladatot megcsinálták. Tehát mindenkinek, tehát nagyon fontos, hogy ugye konstans akarunk tartani, mert ezért mindenkinek mindenképp ezeket mind meg kell csinálni, ha nem csinálják meg, nem kapnak fizetést. És ugye első nap volt valami, másnap volt valami, és a harmadik nap beírjuk a online fizetünk nekik, tehát kiadjuk a payment instruction. És ugye emiatt az, amikor a pénz megérkezik, az is független attól, hogy mit választottál. Tehát tök mindegy, hogy te már tudod, hogy meg fog jönni a pénz, akkor is később fogod megkapni, ugyanakkor fogod megkapni, mint az, aki mást választott. Tehát ezek a döntések mind függetlenek egymástól. Tehát a döntések mind függetlenek ezektől a körülményektől.
Tehát hogy néz ki akkor az időben? Ugye most a nulladik napnak nevezzük azt, amikor oda jönnek magára a kísérletre, meghozzák a döntéseket, és még azt is, nagyon fontos, még azt is elmondtuk nekik az instrukciókban, hogy a lottókat is akkor fogjuk megcsinálni. Tehát nem mondjuk meg nekik a lottó eredményt, de a lottókat is mindenképp azon a napon fogjuk. Tehát, hogy ne legyen ilyen probléma, hogy nem tudom, valakinek a kedda szerencsés napja, és akkor azért akarja azt, hogy akkor tudja meg az információt, mert azt gondolja, hogy ha aznap csináljuk a lottót, akkor valahogy, hát tudod, hogy ilyen babonák, meg ilyenek. Nyilván a valószínűség ugyanazok, csak ugye ilyen babonákat elkerüljünk, de mindenképpen a lottókat, függetlenül attól, hogy mit választottak a résztvevők, még aznap megcsináltuk, csak nem mondtuk meg nekik. És akkor ugye első nap meg kellett csinálják ezt az online feladatot, a második nap is meg kell csináljuk ezt az online feladatot. És arra is figyeltünk, hogy magukat a kísérleteket az mindig hétfőn, vagy volt, hogy kedden vagy szerdán tartottuk, de hogy sose kelljen feladatokat hétvégén csinálni, vagy szünetekben, vagy ilyesmi. És hogy ezek a választások soha nem befolyásolhatják, hogy hány feladatot, és mikor, és hogyan. Tehát tényleg csak az információ tartalma az, ugye, amit szeretnénk szeparálni, azt szeretnénk megérteni, hogy az információs preferenciáik. Tehát ugye azt akarjuk, hogy a választásaik, az információ, a preferenciáikat fedjék fel, és nem ilyen mindenféle egyéb körülményeket. Jó, van itt kérdés eddig a magával a kísérlettel kapcsolatban, mert most tovább mennék az elméletekre, tehát hogyha most lenne fontos tudnom, hogy megértettétek, hogy hogy néz ki a kísérlet. A botont szeretne szólni, és elvileg tud, ha bekapcsolja a mikrofonját. Mondjam én először? Mondja, persze. Hogy az egyik dolog az, hogy ugye csinálta a Zimmermann ezt a kísérletet pénzzel, és aztán megcsinálták a falkkal elektromos áramütésekkel, és hogy őnek az volt a motivációjuk, hogy ez az így érzelmileg jobban bevonja az embert, hogy fogja kapni egy fájdalmas áramütést, és hogy az tesztelésre alkalmasabb, hogy ti gyakorlati okokból csináltátok pénzzel, nyilván látom, hogy ez sokkal egyszerűbb, igen, hát vagy volt valami, ami nem tetszett nektek. Nem, mi nagyon szerettünk volna, tehát igazából nagyon-nagyon szerettünk volna megtalálni, hogy mi az áramütésnek az ekvivalens pozitív. Tehát, hogy ugye mi szerettük volna ezt a gain-loss frame-et csinálni. Tehát nekünk az volt a bajunk az áramütésre, hogy az egyértelműen negatív. Tehát én értem, szerintem, hogy az egyetem nem hagyta, hogy áramot vezessetek a diákokba. Nem, hanem tehát, ugye a botanék azzal érvelnek, hogyha mondjuk, tehát hogy a referenciapontod az a várakozás, és akkor ugye ez lehet pozitív is, meg negatív is, mert hogyha ugye azt vártad, hogy kapod az ütést, de nem kapod az áramütést, akkor ugye az egy pozitív sok. De hogy közben nekem van az a problémám magával, az egész setup-val, hogy vissza akarok nyúlni ez a régi gain-loss framinghez, hogy azt gondolom, hogy van ennek egy ilyen intuitív dolga, hogy úgy érzem, hogy egy negatív doménbe vagyok. Tehát hogy az áramütést azt negatívként értékelem, és hogy lehet, hogy azért találták ezt. És ugye ezt akartam megválni. Nem lehet ugyanazt a, hogy ugyanilyen hát, framinget, framinget akkor is lehetne csinálni, mondhatod nekik egy héttel előre, hogy lesz ez a kísérlet, és ezen kaptok 10 áramütést. Uh-huh. És aztán megleped őket, és azt mondod, hogy most kevesebb lesz. Tehát akkor ez egy pozitív. Tehát ugye a státusz quo-ját beállított 10-re. Igen, mint egyenlegé. És azt, igen. Igen. Tehát azt mondod, hogy 10 lesz, uh-huh. De aztán igazából kevesebb lesz. De lehet, hogy ez már akkor túlságosan a mi modellünkben gondolkozunk. Igen, szóval nekem az picit a... Tehát én, nekem nagyon tetszett az, hogy ők fogyasztási eseményet csinálták, és nagyon gondolkodtam azon, hogy hogy lehetne ezt megcsinálni pozitívan, és igazából itt akadtunk el, hogy tulajdonképpen azért csináltuk pénzen, mert ott egyszerűbbnek láttuk ezt a frame switch-et megcsinálni. Egyszerűen kezdődjen meg pénz, és akkor is valahogy nagyon nehezen tudom azt az interpretációt, hogy kevesebb áramütés, mint amit vártam, az igazából pozitív. Tehát, hogy valahogy ennek az... Tehát én attól félek, hogy ennek az áramütésnek egyszerűen van egy olyan negatív konnotációja. Lássuk be, értem. Hogy nem tudom. Tehát, hogy van az áramütésnek egy negatív konnotáció így a fejemben. Tehát, hogy ez volt az, ami miatt... De egyébként nagyon tetszett. Tehát szerintem az marha ügyes volt. Nekem nagyon tetszik az a tanulmány, csak nem igazán tudtam nem igazán éreztem azt,
hogy meggyőzően azt tudom mondani, hogy ezt el tudom rakni így egy frame dologgal, így a pozitív tartalmat, és ezért estem vissza a pénzre, mint fallback. Mert, hogy igen, ezen szerintem ők is gondolkoztak. Igen. Hogy de nem találtak egy olyan fogyasztási cikket, amit mindenki szeret. Sokkal könnyebb olyan fogyasztási cikket találni, amit mindenki utál. Azért, szerintem azért csinálták. És akkor a másik kérdésem, hogy ugye eldöntöttétek a lottery-ket előre, csak nem mondtátok meg neki. Igen. Ez felvet egy érdekes kérdést, ezt a curiosity, tehát kíváncsiság dolgot, hogy már olyat is, tehát már olyat is találtak, azt hiszem Lowenstein, meg Golvan. Lowenstein, hogy attól is függ az információs preferencia, hogy már el van-e döntve. Tehát lehet, hogy én nem akarok megtudni, hogy mit tudom én, van-e genetikus predispozícióm rákra, de ha te már tudod, tehát ha te már valahogy titokban vért vettél tőlem, és te már tudod, akkor viszont már szeretném tudni. Valami ilyesmi van. Tehát ez valószínűleg a teszteteket nem befolyásolja, de a szintjét az információ. Felírtam ezt a kommentet, hogy gondolkodjak rajta picit. Tehát nem fogunk beszélni, majd Lewenstein-nek egy ilyen itt időpreferenciával kapcsolatos predikciója, azt fogjuk használni, de nem vagyok benne biztos, hogy gondolkodom ezen, ez egy érdekes kérdés. Tehát mi azért akartuk ezt csinálni, amit mondtam, hogy ne legyenek ilyen babonák az emberekbe, hogy nem tudom, valamelyik nap a szerencsés napja, vagy ilyenek, és nem gondoltunk erre, amit te mondasz. Gondolkodom még majd rajta. Mert nem töprengtem még rajta. Jó, akkor tovább megyek, ha nincs más kérdés. Jó, ha nincs más kérdés, akkor Balázs? Nekem sincs. Ja jó, csak unmute voltad magad, azt hittem. Akkor átmegyek a predikciókra. Itt, tehát ugye ez az eredeti kilátás elmélet, a status quo referencia pontos referenciákkal fogjuk, tehát most nagyon vázlatosan fogok rajta átmenni, tehát ugye van ez az S alakú értékfüggvény, tehát hogy van ez a konkáv a nyereségre és konvex a veszteségre, és ennek van ez az alapvető predikciója, ugye, hogy a szegregációt, tehát hogy szétválasztást preferáljuk a nyereségnél, és szeretnénk egybe rakni a veszteségeket. Ugye egész egyszerűen azért, tehát most értitek, hogyha itt vagyunk kétszer, az nagyobb lenne, mint az, hogyha ide jönnék, és akkor ezt az értéket nézem. Tehát ez az alapintuíció. Most nyilván ez nem ennyire egyszerű, mert ugye itt nem csak maga a függvény a kérdés, a value function, hanem ugye vannak a valószínűségek, meg vannak igazából még ezek a döntési súlyok is, ugye a kilátásban elmenni. Most csak felírtam a nyereségre, nem biztos, hogy fel kell írni, is végig kell írni, mert ez következik szintén magából a függvény alapból, de hogyha csak sima valószínűségekkel írom fel, tehát itt most csak P négyzet, meg ugye egy mínusz P négyzet, tehát ha nem döntési súlyokkal, hanem csak sima valószínűségekkel írom fel, akkor ugye látjátok, hogy következik, mert ugye tehát azt tudjuk, hogy a függvény értéke a 2A-nál, az ugye kisebb, mint kétszer a függvény értéke az A-nál, és így tovább. És akkor ugye ebből következik, hogy az integrációt nem szeretjük annyira, mint a szegregációt, amikor a nyerességről van szó, és ugye ez megfordul a veszteségnél. Itt van egy olyan komplikáció, tehát ugye, hogy most itt csak valószínűségekkel írtam fel, hogyha ugye itt probability weightingnél, tehát ezekkel a döntési súlyokkal, tudjátok, hogy a kis valószínűség, tehát amikor például 1% valószínűséget az emberek így felülsúlyoznak, meg ilyesmi, akkor ugye azokat így rá kéne rakni, és akkor ezt nem lehetne ennyire szépen így levezetni. Amit mit csináltunk, az, hogy a paramétereket mi úgy választottuk meg, hogy ne változom meg a konklúzió. Tehát nem a probability weighting vezeti a predikcióinkat, a predikcióink az alapvetően ebből a formából, meg az alapprobabilitiből már következnek, de hogyha van valami furcsa ilyen súlyozás, és azzal itt dolgokat elhúzol, akkor se fog megváltozni a konklúzió lényegében bármilyen értelmes paraméterre. Tehát megnéztük, hogy az irodalomban milyen értékeket találtak ilyen súlyozásra, és lejátszottuk azt, hogy az összes ilyen értelmes értékre nem fog a mi esetünkben, tehát úgy vannak a számok és a valószínűség megválasztva, hogy ne forduljon meg a predikció. Én ezt nem teljesen értem. Tehát még magamtól nem jutott volna eszembe, hogy a kis valószínűségi dolgokat az emberek alulsúlyozzák így. Hát van, tehát ugye az eredeti... De lehetett volna hogy használni mondjuk valamilyen 60-40 eset, tehát hogy sokkal kisebb legyen
a különbség a jó és a rossz kimenet között, és miért választottatok ilyen nagyot? Több dologra működik egyébként, csak nyilván úgy próbáltuk megválasztani. Tehát kicsit zongoráztunk dolgokkal, és akkor azt láttuk, hogy... Mert ugye különböző tanulmányok különböző értékeket becsülnek. És akkor ugye arra próbáltunk lőni, hogy nem tudom, van vagy 6 tanulmány, ami méri ezeket a paramétereket, és akkor hogy mindegyikre robusztusabb legyünk lényegében az alapján. Hát én most nem raktam ide fel az értékeket, ezt majd nyilván berakjuk egy appendixbe, de itt csak az a lényeg, hogy robusztus legyen, amit csinálunk, és ne szúródjon el a dolog. Okay. Most ez ugye az, hogy egybe vagy külön akarod az információt megkapni. Maga az időpreferencia, tehát hogy korábban vagy később, az ugye kicsit trükkösebb, mert ugye amikor azt válaszod, hogy egyben megkapod az információt az első nap, akkor ugye azt is válaszod, hogy minden információt megkapsz az első nap, tehát hamar. És akkor ugye van az a probléma, hogy mi van akkor, hogyha azért választják az integrálást, nem azért, mert szeretnének integrálni, hanem azért, mert akkor hamarabb kapják meg az információt. Jó? És ugye ez azért problémás, mert noha maga a kilátás elméletnek nincs ezzel kapcsolatos predikciója, más elméleteknek van, például Löwensteinnek van egy ilyen érvelése, hogy az egyének lehet, hogy késleltetni akarják. Tehát pont azt, amit szeretnek, pleasurable consumption, tehát azokat a dolgokat, amiket élveznek, azokat pont, hogy szeretnék így kicsit kitolni, tehát később megcsinálni, azért, hogy ezt a pozitív várakozást, hogy jaj, én ezt majd meg fogom kapni, ezt a pozitív érzést fenntartsák, miközben pont azt, amit nem szeretnek, azon szeretnének hamar túlesni. Tehát, hogyha tudom, hogy valami negatív dolog következik, azt szeretném minél hamarabb. Na és ugye ezzel az a probléma, hogyha van ez az időpreferencia, és mi nem csináltuk volna meg a sooner later, tehát a korai későbbi variációját a kísérletnek, hanem csak a szegregálás integrálás változatot, akkor ugye nem tudnánk, hogy most azért választják azt az emberek, mert szeretnék minél hamarabb megkapni az információnyereségről, vagy azért, mert szeretnék más formában megkapni. Jó, tehát hogy ezeket szét tudjuk választani, ezért összehasonlítjuk a választásokat a CP-ben és az SL-ben egymásban. Tehát így fogjuk szétválasztani a időbelisége való preferenciákat, így fogjuk szétválasztani az, hogy milyen formában kapunk. Tehát ezért már önmagában azért, hogy ezt teszték fontos. Jó, és akkor lényegében ezek a predikciók, ugye, tehát a nyereségnél az a predikció, hogy annak embereknek az aránya, akik egybe akarják megkapni az információt, az nagyobb lesz az SL, tehát a korai későbbi kondícióban, mint amikor szeparálni lehet, és a veszteségnél pedig fordítva. Viszont nincs erre vonatkozó predikciónk, hogy most akkor korábban vagy később szeretnénk a dolgokat, és emiatt a CP-re sincs, mert ugye az önmagában benne van az időpreferencia CP-ben. No, tehát itt egymáshoz képest fogjuk értékelni a dolgokat. Ehhez képest a főszegés Rébi modellnél, itt most először az intuíció van csak ezen az első szájon, és majd botont te javíts ki, hogy rosszul tudok dolgokat, mert igazából a ti cikketeken keresztül. Tehát lényegében ez egy alkalmazása a ti cikketeknek, amit nincsen. Tehát nem találok én fel semmi újat, hanem csak azzal érvelek, hogy lehet alkalmazni arra, amit mit csinálunk. Jó, tehát itt a hasznosság az több dologból jön. Az egyik maga a fogyasztás, a másik az, hogy mi hiszünk valamit a fogyasztásról. Tehát gondoljuk azt, hogy majd magas vagy alacsony lesz a fogyasztás, és a preferenciák pedig a várakozásokon múlnak. Tehát nem azon, hogy én veszességként, ha nyereségként adok el valamit, hanem azon, hogy vártam valamit, és ahhoz képest, ha többet fogyasztok, akkor az egy pozitív hír, ha kevesebbet, akkor az egy negatív hír. Ahhoz képest, mint amit vártam. Jó, és a rossz híreket, azok jobban fájnak, mint amennyire örülünk a jó híreknek. Tehát ez a fajta érzékenység a veszteségre. Mi volt a szó még egyszer, Balázs? Veszteség, nem érzékenység, veszteség. Veszteségkerülés. Veszteségkerülés. Igen, tehát van egy veszteségkerülés, ahogy ingadoznak a hiteink, kitehetnek minket veszteségnek, és ezt el akarjuk kerülni. És ezért nem szeretjük ezt az ingadozást, és ezért szeretnénk egybe megkapni az információt. Nem akarjuk kitenni magunkat annak, hogy többször is történhessen velünk ilyen. Illetve a híreket a fogyasztásról, attól függően, hogy ez a hír, az mennyire van távol a fogyasztástól, attól függően változik, hogy mennyire érezzük.
Jó, és hogyha valami olyasmiről kapunk hírt, ami holnap fog történni, annak nagyobb a súlya, mint hogyha olyasmiről kapunk hírt, ami egy év múlva fog történni. És hogyha ez így van, akkor szeretnénk minél hamarabb megkapni az információt. Mert így el tudjuk válaszolni, minél hamarabb kapom meg, ugye a potenciálisan rossz hírt, lényegében annál több időm van rá feldolgozni, vagy nem is tudom, hogy mondjam, tehát annál kevésbé fáj nekem. És akkor hát ez is az ő cikkükből vettük át ugye az enyeleteket, meg a modell, tehát ez a tébeni, ez az instant hasznosság, ugye a fogyasztás, és ez pedig, ahogy fluktuálnak a hitek. Tehát itt látjátok, hogy amit korábban hittem, tehát hogy T-1-ben, illetve amit most hiszek T-ben, és ezek pedig itt a súlyok. No, tehát van egy fogyasztási hasznosság, meg egy ilyen gain loss, egy ilyen nyereségveszteség hasznosság abban, ahogy változnak a hitek, és akkor vannak ezek a súlyparaméterek, ez az, amiről az előbb beszéltem, hogy attól függ, hogy melyik pillanatban tudom meg a hírt, attól függően más a súlya. Tehát, hogyha arról tudok meg valamit, ami holnap történik, az fontosabb, mint hogyha arról tudok meg valamit, ami később történik. Hogyan vannak ezek a hitekben való ingadozások? Egy ordered comparison, hát ilyen sorrendbe állított összehasonlítás, talán így lehet mondani, a régi hitek és az újabb hitek közt. Tehát a legrosszabb percentilist összehasonlítom az új legrosszabb percentilissel, a másodikat a másodikkal és így tovább, tehát összehasonlítom, és akkor így ebbe lehetnek változások. És akkor mindegyikből van egy ilyen gain loss hasznosságom. Tehát ugye ez lehet egy veszteség, vagy lehet egy nyereség. Hogyha jobb lett a kilátásom, mint a jobb dolgot gondolok ma, mint amit tegnap, akkor ugye ezt nyereségként értékelem, ha rosszabb, akkor veszteségként. És ugye ennek tehát standardok a tulajdonságai, tehát van benne ez a loss aversion, ez a veszteség dolog, de itt a referenciapont az a régi hit volt, nem pedig az, hogy én most ezt nyereségnek vagy veszteségnek fogalmaztam meg a kísérlet. Na, és ugye mit csinálunk? Tehát maximalizáljuk a várható összegét ezeknek az instant hasznosságoknak, és a hiteket pedig úgy formálják, hogy ez a racionalitás, a konzisztens. És akkor, tehát azt vezetik le a botonik, tehát ahova próbálok kiukadni, ez egy proposition, amit ők levezetnek. Lényegében ők arról beszélnek, hogy vannak ilyen szignálok, és amikor két... Tehát azt próbáljuk megfogalmazni, hogy van két szignálsorozat, ami egymással ekvivalens, minden más szempontból, kivéve abból a szempontból, hogy két szignál, tehát ez a timing of signals SJ and SJ plusz 1, tehát ennek a két szignálnak az időzítése, az egy dolog, ami különbözik. És ugye ez az, amit próbálunk mi csinálni a kísérletben, hogy minden egyéb dolgot próbálunk konstansan tartani, nem adunk nekik információt más dolgokról, nem variálunk más, csak az, hogy mikor kapják meg ezeket az információkat, csak azt próbáljuk variálni, és ők így azt vezetik le, hogyha ezek minden más szempontból ekvivalensek egymással, akkor nagyobb a hasznossága annak, amikor két szignált egybe kapunk meg. Anélkül... 20 percet van még a... Jó. Tehát amikor két szignált egybe kapunk meg, anélkül, hogy késleltetnék az infót, és itt van az a kérdés, Balázs, amit kérdeztél. Tehát ezért volt fontos, hogy a klámt egy legyen, tehát hogy első nap kapják meg mindkettőt együtt, mert itt van ez a condition, hogy collapsing two signals into one without delaying information. Tehát ugye nem, tehát úgy raktuk össze az információt, hogy előrébb hoztuk a másodikat. És akkor ezt preferálják. A másik, amit levezetnek, az pedig az, hogy hamarabb vagy később kapjuk meg, tehát megint, hogyha ezek ekvivalensek, akkor jobb, gyengén jobb, hogyha hamarabb kapjuk meg az információt, hogyha nem változtatjuk a sorrendjét a szignáloknak. Jó, ezen most lehet, hogy kicsit kaotikus volt, hogy átmentem, de majd voltam kijavítatja, valami nagyon rosszat mondtam. Mert hát ez lényegében az ő levezetésük, tehát nekünk csak az az érvelésünk, hogy ez alkalmazható a mi esetünkre. Mert mi azt csináljuk, tehát mi pontosan ezt csináljuk, hogy csak ezt az információt egybeadjuk oda, vagy csak ezt az információt, tehát ugye a sooner later-eknél a korábbi későbbi kondícióban csak az van, hogy hamarabb vagy később kapod meg. De ugye nem variálunk át semmit egyébként során, de meg nem variálunk át más dolgokat, amik történik. Na és akkor, hogyha ez alkalmazható, akkor ezek a predikciók arra, hogy akarjuk egybe megkapni az információt. Tehát alapvetően egyben akarjuk megkapni az információt, amikor lehet válaszolni a közül, hogy egybe vagy külön, és szeretnénk korábban megkapni, mint később. Tehát a sooner later-nél, ugye korábban szeretnénk megkapni, mint később.
illetve egybe szeretnénk megkapni, és az is van, mivel mindkét preferencia van, tehát szeretnénk korábban megkapni, és még azon felül szeretnénk egybe is megkapni, ezért az a predikció, hogy a CP-knél sokkal jobban szeretnénk, tehát még egy plusz indokunk van arra, hogy egybe kapjuk meg az információt, ahhoz képest, mint az SL-ben. Tehát az SL-ben csak annyi történik, hogy később kapjuk meg, a CP-ben még az is rossz nekünk, hogy darabokba kapjuk meg, és ezért ingadozhatnak a hiteink, ezért azt pláne nem szeretjük. És az a fontos, hogy itt ugye hiába van egy ilyen gain loss variation, tehát hiába nyereségként vagy veszteségként veszünk a lottókról, szóval botanik modellnél tök mindegy, mert ugye ott a fogyasztásból vezetjük a hasznosságot, és ugye tehát ugyanannyi pénzed lesz elkölteni. Most tök mindegy, hogy úgy fogalmaztam meg neked, hogy volt egy kezdő egyenleged, és azt nem vesztettél, vagy nem, a pénz a végén az ugyan. Jó, akkor most elég gyorsan fogok ezen az elén átmenni, eleve gyorsan akartam, de most az idő miatt aztán pláne. Ez egy tök másik modell, ez az Eli modell, ezt azért raktuk be, mert tehát nem a referencia dependenciáról szól, hanem itt az információkról szól. Tehát nekik az az érvelésük, hogy az emberek szeretik ezt a suspense and surprise, szeretik a meglepetést, szeretik, amikor így a levegőben ott vannak a dolgok, és izgulunk rajta, tehát a varianciát szeretik igazából, tehát ez nem a referenciapont, hanem a varianciát szeretik, és ezért, mivel szeretik ezt a varianciát, ezért ugye pont ellentétes azzal, mint amit a botanik mondanak, tehát a botaniknál féltünk a hírektől, mert lehet, hogy mert ugye loss aversion voltam, mert lehet, hogy rossz hírt kapunk, és attól mi féltünk. Itt viszont szeretjük a híreket, tehát hírt kapni az növeli a hasznosságunkat várakozás szempontjából, és azért szeretjük, hogyha fluktuál, tehát szeretjük részben megkapni, szeretjük darabokban megkapni az információt, viszont az mindegy, hogy melyik időpillanatban kapjuk meg az információt, tehát mindegy, hogy korábban vagy később, mi inkább azt szeretjük, hogyha így szét tudjuk őket szedni, és ezért nem, tehát a predikció az az, hogy tehát még 50-50 lesz, hogy korábban vagy később, viszont, hogyha választhatunk a között, hogy darabokba kapjuk meg, vagy egybe kapjuk meg, akkor szeretnénk darabokba megkapni. Na és ez azért fontos ezt a gain-t is, meg a loss-t is ugye így berakni, mert hogyha megnézitek, hogyha csak gain conditionunk lett volna, tehát csak a nyereséget néztük volna, és mondjuk azt találom, hogy az emberek szeparálják a nyereséget, akkor nem tudom, hogy ez az Eli miatt van, vagy a prospect theory miatt van, mert az is lehet, hogy mindig szeretik. Na és akkor erre voltunk kíváncsiak, hogy tehát lényegében mind a hármat meg tudjuk így nézni. Na, ez így tovább mehetek az eredményekre? Vagy van valakinek most valami fontos kérdése? Igen, én is. Vagy akár bárki kérdezni. Én értem, azt hiszem. Jó. Akkor, hát ezek az eredmények. Tehát az eredményeket azt egy szlát a lényeg. Persze, hogy fogok róla beszélni. De, tehát ugye az a fő, hogy az emberek hány százaléka választja azt, tehát ez a Climb 1, ez volt az, ami mindenhol, mindegyik esetben elérhető választás volt. Tehát mindig lehetett úgy dönteni, hogy az első nap megkapok minden információt. És az a kérdés, hogy ugye ez hogy változik. És lényegében szerintem, amit mi látunk, az az, hogy gyakorlatilag ez szinte mindig kicsivel 50% fölött van, kivéve amikor szeparálni lehet a nyereséget. Tehát amikor szeparálni lehet a nyereséget, akkor nem szeretnék, akkor szeretnék az emberek szeparálni. Minden más esetben ez egy picivel több, mint 50%, de nem sokkal egyébként. És hogyha itt megnézzük a nyereségnél, ugye, tehát itt van valamekkora különbség, a veszteségnél nem nagyon látunk különbséget. Bocsánat, tehát hogy a második osztopban az emberek 55%-a akarta az első nap hallani az eredményt. Igen, tehát ez az, amikor aközött dönthetsz, hogy egy nyereséglottó, és aközött dönthetsz, hogy hamarabb vagy később tudod meg egybe. És 41% akarja egybe tudni? 55% első nap akarja meg tudni. Azt jelenti, hogy 41% akarja egyben. Itt 41% akarja egyben, tehát majdnem az emberek 60%-a szeretnék külön megtudni, 40%-a szeretné egyben, itt viszont 55% szeretné egyben. Jó, tehát ez az, amit itt látunk, és akkor ugye ezt meg lehet csinálni regressziókkal, hogy megnézni, hogy mi szignifikáns, meg mi nem. Tehát akkor itt most azt fogjuk csinálni, mindig a kimeneti változó az mindig az lesz, hogy választjuk-e azt, hogy első nap egyben meg szeretnénk tudni. És itt az első két oszlopban azt látjuk, amikor a nyereség variációkban vagyunk, és ugye mihez hasonlítunk, tehát ami itt nincs benne, az a sooner later, tehát az SL, ami nincs benne.
Jó, tehát ahhoz képest, hogy korábbi későbbi választáshoz képest, amikor nem a között választok, hogy korábban vagy később, hanem a között választok, hogy szeparálom, vagy nem szeparálom, akkor azt látom, hogy az emberek szignifikánsan szeretnék jobban szeparálni. Tehát amire itt találunk, ez az egyetlen dolog, amire találunk szaportot, az az, hogy az emberek szeretnék szeparálni a nyereséget. Tehát ugye ez az, amit hogyha visszamegyünk ehhez a régi kilátás elmélet status quo izé, ez úgy néz ki, hogy amikor nyereségeket mutatunk az embereknek, akkor ők azt szeretnék szeparálni. Jó, és ez szignifikáns, és azért fontos, hogy szignifikáns, tehát hogy nem ezt az időpreferenciához hasonlítjuk. Tehát ezt ahhoz hasonlítjuk, itt ehhez hasonlítjuk, ugye? Mint hogyha, tehát nem azért csinálják, mert hamarabb akarják megtudni, hanem kifejezetten azért csinálják, vagy nem azért csinálják, mert később akarják megtudni, hanem kifejezetten azért csinálják, mert szeparálni szeretnék. Jó, ehhez képest viszont, amikor a loss-ra, tehát ugye ezek, a rossz, tehát a veszteség kondíciók, akkor azt látjuk, hogy ez nem különbözik egymástól, ez az 5-3, meg az 5-4. Tehát, ugye itt most a koeficiensek más, mert ez egy probit, nem egy OLS, de a lényeg az, hogy, tehát, hogy ez itt egyáltalán nem különbözik egymástól. Jó, tehát nem látunk arra, amikor a veszteségről van szó, akkor nem látunk arra való preferenciát, hogy szeparálni szeretnénk, de arra sem látunk preferenciát, hogy integrálni szeretnénk, tehát nem tűnik egyik sem. Egyiket sem támogatjuk igazából. Amikor összerakjuk az adatokat, tehát amikor nem számít, mert ugye, hogyha belegondoltok, ugye voltak ilyen predikciók is, hogy összerakjuk az adatokat. Tehát a Botonék modellben, meg az Eli modelljében is mindegy, hogy losszként vagy gainként beszélünk, tehát nyereségként vagy veszteségként beszélünk erről, mindenképp van egy predikció. Botondék szerint ugye itt nagyobb kéne legyen, mint 50%, az Eliék szerint meg kisebb kéne legyen, mint 50%, és ehhez képest 56%, és hát most ez 10%-os szinten különbözik az 50%-tól, tehát azért az nem annyira erős, de hogyha már valamilyen irányba, akkor inkább az, hogy több, mint 50%. Hogyha meg a CP-t nézzük meg, mert ugye a CP-re is volt, tehát ugye itt az volt a predikció, hogy magasabb kéne legyen, mint 50%. Bocsánat, most rosszul mondtam az S-et. Ja nem, ez volt az S-el. Bocsánat, ez pedig a CP. Igen. Na, aztán összekavarodtam. Szóval ez pedig a CP, az pedig 47%. Jó, és az meg nem különbözik az 50%-tól. Tehát lényegében, hogyha visszamegyünk ezekhez a predikciókhoz, akkor azt látjuk, hogy az egyetlen dolog az ez, amit támogattunk igazán. Tehát azt látjuk, hogy az emberek szeparálni szeretnék a nyereséget. Ezt látjuk. Nem látnánk, hogy integrálni akarnák a veszteséget, amit pedig mind a Kahnemannak és a Tversky-nek a status quo-s verziója, mind a Botondéké prediktált. És ezt sem látjuk, ugye a Botondék ezt aztán pláne nem. Tehát itt ugye ellentétes volt a predikció. Szabóton ne arra, hogy nem találtunk támogatást pont a te modelledre, egyiknél sem. Tehát itt nagyon nem, de itt sem. És ugye itt sincsenek nagyon erős eredményeink, az az igazság, amikor az adatokat összerakjuk. Tehát egyetlen egy dolgot látunk világosan, és az, hogy az emberek szeretnék szeparálni a nyereséget, és a többi dologra pedig, tehát sem erős időpreferenciát nem látunk, sem erős veszteségre való integrálást, vagy minél hamarabb megtudni egybe a veszteséget, nem látunk olyan dolgokat. Úgyhogy lényegében ennyi. Lényegében ezek az eredmények szerintem, tehát most vannak ilyen kontrollváltozók, de hát teljesen mindegy, mert eleve tehát úgy randomizáltunk, hogy még sessionon belül is randomizáltunk, szóval, hogy minden nagyon kiegyenlített, úgyhogy semmit nem számítanak. És szerintem ez a legfontosabb ábra tulajdonképpen az eredményekről. Jó. Nem írtam, azt hiszem nem is írtam talán konklúziót, nem, mert hogy azt gondoltam, hogy erről lehetne egy picit beszélgetni. Tehát, hogy én ezt így értelmeztem, hogy ezek voltak a különböző. Meg kicsit meglepődtem, mert én azt gondoltam eredetileg, hogy ezt azért fogják támogatni. Tehát, hogy a mindkét modell azt prediktálja, és ugye az elektrosokkos is, az meg is találta,
az erre való támogatást, és amikor nem találta meg a címerben az első paperben, akkor azt gondoltam, hogy azért, mert hát, hogy ott a lottónak nyereség és veszteség része is volt, és lehet, hogy azért. Szóval engem az kicsit meglepett, hogy az emberek nem akarnak integrálni veszteséget. És hát botond akarna így mondani, vagy kérdezni valamit, csak kikapcsolta a mikrofonot. Kíváncsi vagyok. Ja, fejezd be nyugodtan. Nem, ezt akartam csak mondani igazából, hogy én igazából azt gondoltam, hogy ez meg lesz, és akkor itt lesz majd a különbség. És akkor ehhez képest ez az egyetlen dolog, ami meg lett. De hogy ez meg nem. Igen, szerintem ez a gain meg a loss dolgok, ezek az érdekesek. Vagy ugye az integrálásban való különbség. Nem támogatjátok a cikkünket, ez van. Szerintem az időpreferencia, tehát a tiszta időpreferenciában, először megkérdezem azért, kik a alanyok? Diákok? Diákok, igen. És ez úgy néz ki, A nyugat-európai diákok? Igen, hát elég sok. Szerintem talán a többség holland, és de nemzetközi diákok is, tehát németek, ilyen-olyan. Igen. Tehát szerintem az időpreferenciában nem nagyon lehetett sokat várni, mert ez ugye nekik, ez pénz a bankszámlájukra, nincsenek valószínűleg különösebb pénzszűkében. Tehát ez a fogyasztás, amit ez befolyásol, az azért eléggé a jövőben van. És nagyon kicsi az idő, amit várni kell, hogy hát kiderüljön. Tehát csak napok. Tehát ugye első vagy második nap tudod meg, és a pénzt egy-két nappal utána kapod meg. Igen, tehát ez az egy-két nap most egy ilyen pénzben úgyis ugyanakkor, tehát ez egy ilyen, ez nagyon gyenge preferenciát várnék. Aha. Tehát ezt nem tartott. Hát igen, meg úgyis nem rögtön fogják elkölteni. Igen, ezekre. Ebben nem vagyok biztos. Ne. Tehát én kicsit pont, hogy azért örültem a diákoknak, mert nekem az a tapasztalatom, hogy nagyon szeretik az ilyen kis melókat. Tehát, hogy szeretik, amikor kapnak valami kis pénzt, és akkor nem tudom, elmehetnek. De szerintem még az a botonnak, hogy nem azról döntenek, hogy mikor kapják meg a pénzüket, hanem hogy mikor tudják meg, hogy mennyit kapnak. Az azért egy egészen nagy különbség. Igen, az információt mikor kapják meg, arról döntenek. De hogy szerintem elköltik viszonylag hamar, azt gondolnám. Tehát, hogy... De mindegy, mondjad, botond, hogy... Tehát, hogy hát igen, jó, lehet, hogy akkor az, nekem nem ez volt az intuícióm, de... De most de, erre... Az kevés, igen, tehát a tiszta időpreferenciára, hogy tehát a clumped information előbb vagy később kapják-e meg. És akkor viszont a separation dolog, az tiszta sor, azt ez jó kéne mutassa ez a kísérlet. Tehát a predikcióval egyetértek. A gain szeretik. Azt azért megkérdezem, hogy volt ez a régi irodalom, a hedonic editing? Igen. Amiben ezeket vizsgálták, abban mi is jött ki, mert arra emlékszem, hogy ott is ilyen mixed evidence volt. Az volt az érdekes, hogy ez a hedonic editing dolog, amihez ugye visszanyúlunk, ott is erre találtak, tehát ahogy separating gains, arra, tehát hogy szétválasztod a nyereségeket, arra találtak támogatást, de arra, hogy integrálod a veszteséget, arra nem. Tehát most ugye sok tanulmány van, meg sokféleképpen nézték ezt, nem azért különböző módszerekkel, de hogy mert ugye tudod, az elején még ezek az ilyen hipotetikus, ez történik Mr. A-val, az történik Mr. B-vel, és akkor kiérzi magát jobban, tehát ilyenek is voltak. Igen. És ott még ez is megjelent, de aztán volt egy-két kísérlet, amikor ez eltűnt. Tehát, hogy erre nem volt támogatás, viszont erre meg továbbra is igen. Bocsát, én ezt nem teljesen értem, hogy ez miért lehet, miközben az emberek a veszteséget sokkal jobban utálják, mint amennyire szeretik a nyerességet. Tehát én azt gondolnám, hogy sokkal jobban kellene veszteséget integrálni, mint a... Vagy, hogy igen. Ez, hát az lenne. Mint nyereséget nem integrálni. Ez az lenne a predikció, integrálnod kéne a veszteséget, de nem integrálnod. Hát itt már belemegyünk a prospect theory finomságaiba, de van egy olyan hipotézis, hogy
hogy a veszteségbe igazából nem konvex ez a value functionünk, hanem csak egy esés van nullánál, és aztán lineáris. Tehát igazából lényegében egy nem folytonosság van nullánál, tehát bármilyen veszteség fájdalmas, de aztán utána már csak lineárisan esik. Erre van egy hivatkozásod? Te ezt hívják aspiration theory-nak, nem? Itt tévedek? Fú, ezt nem tudom neked megmondani. Szerintem megpróbálok igen. Keresni egyet, hogy aha. Lehet. Aha, mert hát az lehet. És ha ez igaz, akkor az nem prediktálna integrálást. Igen. Ez igaz. Hát ugye van még egy olyan nehézség, hogy mivel mind a három dolog, tehát mind a három modellnek vannak predikciói, így nyilván lehet, hogy mit tudom én, ez is igaz, az is igaz. Tehát, hogy talán az eliék is alkalmazhatók, meg a hát amit így KT-vel jelölök, mert a Kahneman és Tversky miatt, és akkor ezek valahogy így kioltják egymást, de nekem jobban tetszik ez, amit mondasz, mert szóval meg gyanús. Szóval most én is gondolkodtam ezekben a régi paperekben egy picit jobban beleásni magam, hogy ez pontosan miért van. Na mindegy, szóval én meglepődtem. Nekem azt hittem, hogy az lesz a poén, hogy a loss-ra kimutatjuk, de hogy aztán megmutatjuk, hogy nem biztos, hogy a ti modelletek miatt, hanem lehet, hogy a nyereségnél meg megfordul. Tehát én azt mondtam, ez lesz a slusszpoén. Kiderült, hogy nem. Nem ez a slusszpoén. Jó, de hogy, és az eset viszont nem tartod igazán erősnek. Aha, jó. Hát, vagy legalábbis nem egyértelmű, igen. Nem, egyébként szerintem is az összehasonlítások az igazán érdekesek. Tehát nem önmagában mondjuk ez az érdekes, hanem szerintem ez az érdekes. Igen, szerintem is. Köszönjük szépen, és van esetleg másnak is kérdése? Én már teljesen előttem így a történjeimet, úgyhogy csak kamu kérdésre tudom. Én nem néztem előre. A Q&A-t, meg ilyeneket van ott van. Nem, nincsen, folyamatosan tekintek rájuk. Jó, az esetben, hogyha nincsen több kérdés, akkor nagyon szépen köszönjük a Noéminek az előadást. Nagyon szépen köszönöm a kívást, ez szuper jó volt, mert mondom, tényleg ez volt az első alkalom, hogy előadtam igazából. Eléggé izgultam is, főleg tudtam, hogy Baton is itt van a vannak valami elméleti szempontból nem teljesen helytálló. Szóval nagyon jó volt, hogy átestem ezen a tűzkeresztségen most. Köszönöm szépen, még hogyha nem tudom, Botom, mennyire van időt, hogyha